Nem fogsz éhen maradni, nem fogsz leszegényedni, mert Jézus gondoskodik róla. Hát ezt tanuljuk ettől a kicsi gyermektől, hogy az Úr sokszor azt kéri tőlünk, ami nekünk a legdrágább. A sarjettai özvegytől is kérte a kicsi lisztecskéjét. Azt mondja, és nekem süss, ahol először. És elhangzott az ígéret is. És az asszony végül azt mondja, most már tudom, hogy te Isten embere vagy. És az Isten ígéje a te ajkadon megbízható. Igazság. Arra számítani lehet. Ez azért van így, mert maga Isten mutatta be, hogy ez miből áll. Úgy szerette Isten a világot, hogy egy szülött fiát adta. Közületek senki nem adhatta itt. Nem tud úgy szeretni. Nem vagyunk mi arra képesek. Isten bemutatta, hogy mit jelent szeretni. És azt kéri, hogy mi viszont szeressük őt. Mi szeressük őt, mert ő előbb szeretett minket. Mondja Pál apostol. Sokszor olyan könnyelműen énekeljük a drága, szép énekeinket. Énekeljük. Jó is tesszük. Ha nem is igaz, legalább a vád legyen a szívünkben. Mindenem az Úrnak az, minden az övé. Jézusért élek egészen. Neki, mert átadom minden vágyam, szó is tettem, élem és nappalom. Meg az, amit hősi testvér írt, hogy mindenről lemondok, érted? Jézusom, követlek téged. Hát legyen igaz, amit énekelünk. Mondjunk valóságot. Amint említettem, megéri odaadni az életünket Istennek. Megéri. És én is tudom, és gondolom ti is megtapasztaltátok már, hogy Isten meg tud állni. A lelkiekben nem kell pazarolni, össze kell szedni a darabokat is. Hasznosak a darabokat is, hogy semmi el ne lesz. Azt szeretném, ha ezen a napon Isten megvizsgálná a szívünket, és átadnánk neki, add át a szívedet Jézusnak. És akit már átadtuk Jézusnak, átadnánk neki újra. Igen, Uram, a tiéd vagyok minden estében. Dicsőítsd meg bennem a te neved. Amen.